Mielőtt nyugdíjba vonultam, arra gondoltam, hogy valamivel el kellett tölteni a szabadidőmet. Megpróbálkoztam a fafaragással. Úgy tűnt, hogy ez megy, és felszerszámoztam magam, és elkezdtem fafaragással foglalkozni. A faragásokat általában úgy szoktam kezdeni, hogy kitalálom, vagy elképzelem, vagy éppen velem szemben jön a téma. Azokat annak megfelelően az asztalosnál elkészítettem a fát, vagy tömbösítem, tehát egy ilyen hengeres hasáb. Miután ez elkészült, akkor én erre felrajzolom, egy sablon alapján felrajzolom a mintát, és kifaragom. Ez úgy történik, hogy a mélyebb részeket faragom ki először, akkor utána pedig marad a domborulat, tehát amit lefaragtam, ugye a rajz arról eltűnik. Akkor újra kell rajzolni, ezeket már szabad kézzel csinálom, tehát ez már nem sablon alapján történik. Az a lényeg, a ragasztásnál a fák mindig szálirányba legyenek, mert különben úgy mondanám, kócos lesz a fa, tehát össze-vissza mennek a szálak benne, és akkor nehezebb a faragás. Így is éles vésők kellenek hozzá, hogy szép felületet lehessen készíteni. A kiállításon még szerepelnek fotók. Szabadságom alatt, amit külföldön jártam, az Azori-szigeteken, Marokkóban, Norvégia, ezekről is van egy-egy kép a kiállítóteremben. Külföldi képek közül a marokkóiak tetszenek jobban nekem, meg hát a Hortobágy. Sokáig jártam az erdőt fényképezőgép nélkül, csak úgy barangoltam, csodáltam a természetet, de úgy döntöttem, hogy jól lenne ezt megörökíteni. Később időszakban pedig videókat is készítettem. 2022 táján Juhász Gyuszival beszéltem, hogy mi lenne, ha csinálnánk egy Gemenc filmet. Ő igent mondott erre, és akkor körülbelül 2022 tavaszától elkezdtem a terepmunkát gyűjteni, a videókat. A Gyuszi összeállította és csinálta hozzá a hangot. Miután úgy gondoltuk, hogy ez a film megvan, meg kéne mutatni a nagy közönségnek. Ez alapján úgy gondoltam, hogy kellene csinálni egy kiállítást, ami rendhagyó, ahol lenne fafaragás, fotók, és a filmet lejátszanánk. Ez egy folytonos egyeztetés alapján készült el. Mikor egy-egy részlet megvolt, akkor megbeszéltük, és Gyula úgy alakította hozzá a filmet.
Legelőször volt egy ilyen tenyérnyi, Sony fényképezőgép. Ugye általában jó minőségi képeket nem igazán lehetett a természetbe készíteni. Akkor utána vettem egy Nikon 650-est, az már egy egész jónak mondható fényképezőgép volt. Azt mai napig is használom, de túrákra. Amivel jelenleg is dolgozom, ez egy Nikon 1000-es gép. Hát ettől is lehetne jobbat, csak már hát a pénztárca nem nagyon győzi. A filmkészítéshez még hozzátartozik, hogy az ember kimegy az erdőben, és van egy elképzelése, hogy mit szeretne fotózni, mert ennyi év után, most már lassan 10 évre járom az erdőt, nagyjából tudom, hogy merre, milyen állatok közlekednek. Szerettem volna, hogyha sakál is szerepel a filmben. Tudtam egy helyet, ahol általában meg szoktak jelenni a sakálok. Egy hétig minden hajnalba kimentem arra a részre, nem jött a sakál. A legutolsó nap, mikor kimentem, hogy úgy gondoltam, hogy most már ennél több időt nem tetszolok bele, az utolsó nap 2 sakál volt kint a réten, de akkora köd volt, hogy nem lehetett videózni, fotózni a sakálokat. Hát igen, ilyen is van a fotózás közben.